Sziasztok! A mai videónkban mi is a húsvétre készülünk. Megmutatjuk, hogyan készítik a tojásokat a mai lányok. Csuhajja! Hey! Először kifúrjuk, azután pedig kifújjuk a tojásokat. Meghoztuk a tojásokat, kezdhetjük is a fúrást. Már mi nálunk babám, az jött a szokásba. Hey! Gyere, Morzsi! Várj ki, hát távolabb, távolabb! Nyers tojás, az jó, nem? -1. A teringettés. Hopp, Jóliska! Hopp, Mariska! Hey, gyere végleg egy pár táncra! Hey! Belesol a bukorba! Először megrajzoljuk a mintákat a tojásokra egy ceruza segítségével. Na, nyomjon! Először megrajzoljuk a mintákat egy ceruza segítségével. Ha szeretnénk egyenes vonalakat rajzolni, jól jön egy befőttes gumi. Én egy olyan tojást csinálok, ahol csak mosolygós fejek vannak rajta. A tojások mintáihoz mélyviaszt és írókát fogunk használni, ezzel tudjuk majd megrajzolni a mintákat. Van egy kis tölcséres, üreges része az írókának, ezt belemertjük a mélyviaszba, miután felmelegedett, akkor már elkezd a végén csöpögni a mélyviasznak a felolvadt változata, akkor első lépésként a két végét eltömítjük, majd a mintáinkat követve megrajzoljuk a tojásainkat. Hull a szilva a fáról, most jövök a tanyáról, lejhaj, ceruca, kukorica, derce. A tojásfestékeinket belerakjuk a vízbe, és egy teáskanál ecettel még felhigítjuk. Ezután belerakjuk a tojásokat, és arra is ügyelni kell, hogy minél tovább hagyjuk a vízben a tojásokat, annál sötétebb lesz a színük. Az elkészült tojásokról a mélyviasz réteget úgy tudjátok leszedni, hogyha tűz felé tartjátok, és ez szépen le fogja olvasztani, és aztán egy kis rongyal tudjátok még szebbre áttörölni, és akkor fog megjelenni a tojásnak a szép fehér színe. A végén pedig, hogyha megszáradtak a tojások, akkor érdemes lakkot használni hozzá, hogy még fényesebbek legyenek. A tojásokra rakhatunk ilyen szép színes szalagokat, vagy esetleg egy kis csuhét, és már mehet is a húsvéti fára. Úgyhogy fiúk, jöhettek! Gyertek locsolkodni! Úgyse leszünk itthon! Hey! Oh! Ez volt a New Wave húsvéti adása, reméljük, hogy tetszett. Tartsatok velünk legközelebb is, ha szeretnétek tőlünk még videót látni, a csatornánkra itt tudtok feliratkozni. Sziasztok! Sziasztok! Put your egg in the air. Put your egg in the air.
Megvan? Te törtel! Hopp, Júliska!